említeném, hogy az életem során nagyon sokféle instrukciót kaptam különböző neves tanároktól, akik sikeres pályát befutott operaénekesek voltak. Volt olyan, aki azt mondta, hogy hát jól kap be a rekeszedet, told föl a magas hangra, és akkor az majd kirepül. Volt, aki éppen az ellenkezőjét állította, amikor jön a magas hang, vagy amit úgy gondolod, hogy nagyon meg kéne támasztani, lökd ki a rekeszedet előre, és minden támasz kifele van. Amikor gyakoroltam ezeket az ő instrukciók alapján, mindig jó hang szólalt meg, akár befele húztam a hasamat, akár kifele. Amikor én elkezdtem tanítani, és még nem tudatosodott az a rendszer, az a finom hangolásos rendszer, amit én magaménak éreztem, azt vettem észre, hogy kinek az egyik használ, kinek a másik. És arra kellett rájönnöm, hogy lényegében nem az irány a lényeg, hanem az impulzus maga, és az, hogy mikor történik. Amikor egy kezdővel találom magamat szemben, akinek szinte minden problémát jelent az, hogy kössön össze hangokat, hogy a hangzókat, a magán és más hangzókat, hogy énekelje minél simábban, az a tapasztalatom, hogy amikor arról kezdek el beszélni, hogy megkérdezi tőlem, hogy hát mi is az a támasz, mi is az a misztikus támasz, akkor én zavarba jövök, és mindenféle hasonlat mögé bújok, és az lett a legcélra vezetőbb, hogyha egy kezdővel a beszéden kezdtem el gyakorolni. És azt mondtam, hogy gyere, beszélgessünk így a zongora mellett, csak mint ember az emberrel. Aztán arra kértem, hogy menjen át a szoba sarkába, és onnan beszéljen nekem. És mondtam, hogy próbáljon hangosan beszélni, és próbáljon úgy suttogni, hogy én mégis megértsem. Amikor hangosan akar beszélni, akkor egy ilyen folytott párna alatt levő hangot észleltem, viszont amikor azt kértem tőle, hogy suttogjon, de úgy, hogy én is halljam, akkor megszólalt egy olyan különleges hang, amit én magamban projektált hangnak hívok, amikor nem egy nagy erőfeszítés állítja elő a hangot, de mégis nagyon nagy a hatótávolsága. Utána azt a feladatot adtam, hogy menjen el egy nevesebb színházba, egy minimum vígszínháznyi méretű színházba, és hallgasson meg egy prózai előadást, és nézze a szereplőknek az arcát, a torokizomzatát, hogy mennyire takad a fejük, amikor hangosan akarnak beszélni, és rögzítse azt, hogy mik azok a hangok, mik azok a interpretációs móduszok, amiben ő nagyon jól hallott a hangot. És bizony az egyik tanítványom elmondta, hogy volt, aki vörösülő fejjel ordított, de ő csak mindegyik második szótagot értette. És ezzel tudtam megvilágítani, hogy a beszéddel be tudjuk gyakorolni azt a testi tónust, ami egy nagyon hallható hangot eredményez, egy távolra ható hangot, ami nem jár ilyen erőfeszítéssel, és nem jár vörösödéssel és bikanyakkal, hanem igenis úgy is el lehet egy suttogó vagy egy finom hangot jutatni a közönséghez az utolsó sorban, hogy akusztikailag én jól projektálom, de nem kiabálok. És kezdtem ezt szétboncolni, hogy vajon mik azok az eszközök, amiket ez a jól beszélő színész használt, hogy én mégis hallottam, de nem láttam erőfeszítést rajta. És mindig oda lyukadtunk, hogy valószínűleg valami olyan láthatatlan testi izomzatot, illetve olyan mimikai izomzatot használt, ami ezt a felerősítést szolgálta, és akkor rámutattam, hogy pontosan erre van szükség a klasszikus éneklésnél. Ez a támasztás alapja, ez az erőlködésmentes, de jól projektált, jól kivetített hang, ez szükséges ahhoz, hogy akusztikailag egy jó csengő hangot állítsunk elő. A beszéd hasonlat után azt kellett megmutatnom, hogy milyen analógiát tudunk a mindennapi életből, amit egy teljesen amatőr is magáévá tud tenni, és használni tudja az énektanulmányai elején. Számomra ez, aki egész életemben a sportok szerelmese voltam, és különösen az atlétikai közvetítéseké, ez egy nagyon jó analógiát nyújtott, amikor távolórókat, illetve magas órókat figyeltünk meg. A saját pályámon az a tapasztalatom, hogy amikor egy nehéz frázist, mondjuk egy hosszan tartó frázist, amit egy magas hang koronáz meg, úgy tudnék leírni, mint amikor emlékeim szerint először közvetítették Szergej Bubkát, amikor a 6 métert először
átrepült egy nem fedett pályás nyílt világbajnokságon. A közvetítő, a speaker, akár rádióban elmondja, hogy a versenyző most koncentrál, csak fogja a rudat, keresi a jó fogást, kiméri magában, hogy hány lépés a nekifutás, megragadja a rudat, fölemeli, az azt jelenti, hogy már az egész izomrendszere tónusban van, neki fut, ez az éneklésben a neki készülő szakasz, és leszúrja a botot, és utána repül. Ez az én képzetemben, hogy a leszúrom a botot, az az utolsó energiafröccs, amit a testemnek adok, és a repülés az már a magasság kiéneklése, vagy a nehéz részek kiéneklése. Lenne megnézni, vagy megmérni Szergej Bubkát, vagy éppen a magasugrást, rudugrást végző sportolóknak a testén, hogy amikor repül, akkor már nem tud különböző izomerőket bevetni, hogy ő magasabbra repüljön. Nem látok kanalazó mozgást, hanem azt látom, hogy a teste tónusban van, de repül. Tehát itt egészen nyilvánvaló, hogy az a bűvész mutatvány, amikor ő 6 méter magasan átrepül, nem abban a pillanatban történik a munka, hanem megelőzőleg. És a saját tapasztalatom is az volt, hogy amikor egy nehéz rész következik egy darabban, akkor én nem akkor fejtek ki izomerőt vagy izomaktivitást, amikor ez a magas vagy nehéz rész zajlik, hanem előtte teljesen tervezettem. Tehát úgy tudom megtanítani a növendéket arra, hogy énekeljen kvázi könnyedén magasságot, hogy mindig levezetem, hogy előtte egy hanggal, egy ütemmel, akár egy sorral előtte mi történik. És az a tapasztalatom, hogy ez a sporthasonlat, ilyet mindenki látott. Híres énekeseket is mindenki látott, de nem láthatok a frakja vagy az estei ruhája alá, hogy milyen izommozgásokat végez. Tehát nagyon célszerű olyan hasonlatokat alkalmazni, főleg kezdőknél, hogy ami nagyon képszerű és nagyon felnagyítva mutatja az egyes mozdulatokat, az egyes fázisokat. És az a tapasztalatom, hogy ez a rúdugrás, vagy a távolugrás, vagy a 3-as ugrásnak a beosztása rendkívül alkalmas arra, hogy én egy növendéket rávezessek arra, hogy mi is az a jó tónus, mi is az a megelőző munka, mi is az a támasz, mivel tudom megtámasztani azt a tevékenységet, amikor a közönség csak azt érzékeli, hogy én repülök, szárnyalok egy magas hangon, teljes szabadságban.